És ő a győztes, Madas Balázs. Külön gratulálok. Tehát Madas Balázs Gergely az abszolút győztes, 87%-os teljesítménnyel. Az Apáczai Csere Gimnáziumból tanára Kis László, és ő első díjat kap. A második 85%-os teljesítménnyel Nagy Márton a Piarista Gimnáziumból tanára Futó Béla, és második díjat kap. És a harmadik díjat hárman kapják, mert az értékelési hibán belül egyformán teljesítettek. A Vig Máté a pécsi Babics Gimnáziumból, 10. osztályos tanuló, os teljesítménnyel, Pofárd Gergely Hajdúszoboszlóról a Hőgyes Gimnáziumból, 81%-os teljesítménnyel, és Hazai Máté a Piarista Gimnáziumból 80%-os teljesítménnyel, ők harmadik díjat kapnak. És itt megkérem Tóth Eszter tanárnőt, hogy vegye át a Szilágyi tanárnőt. Ezt fogja.